neked. Tehát egy lájkot nyomunk az oldaladra, és most szeretnék itt egy kőbevésett lájkot nyomni arra, amit csinálsz. Csak így tovább, sokáig, és utolsó szó tetszik. Köszönöm szépen. Nagyon király, köszönöm szépen. Tényleg nem tudtam, hogy mivel készülnek a srácok. Kőbevésett színpártyánk jelenként a hátomásnak. Canon Hungaria Kft. Tényleg köszönöm szépen. Megköszönöm a projektívet, hogy végre megvan az is. Oké, hát gondoltam, hogy megírom előre valami kis beszédet, de aztán nem volt időm, mert hajnal egykor még az ablakot pucoltuk hídítóval a ragacsabatlen. Igazából arra gondoltam, hogy csak annyit szeretnék mondani, hogy biztosan sokan ismertek nyilván a blogomról, illetve tudjátok, hogy nekem Steve Jobs a példaképem volt, bizonyos szempontokból, nem minden szempontból. És Steve Jobs az egyik, amit legjobban szeretett, hogy a tökéletességre törekedni. És én sokszor azt mondtam, hogy nem kell második bolt, jó nekünk a Duna Plaza. Aztán arra gondoltam, hogy a Duna Plaza most már nagyon jó, legyen egy második bolt, és kerestem a tökéletes helyet. Úgyhogy megtaláltuk a tökéletes helyet, mert szerintem ez Budapest egyik legszebb bevásárló, sétáló utcája. Ez nagyon kaják is vannak. És az, hogy tökéletes az utca, nyilván egy tökéletes boltot is szeretünk volna csinálni. És hát majd látni fogjátok, hogy ez azért szerintem sikerült. És még csak annyit szeretnék, hogy nekem egy álmom vált valóra ezzel a bolttal ebben az évben. Nem tudjátok, mióta dolgozunk ezen, elég régóta. Gyakorlatilag májusban kezdtük el, és nagyon remélem, hogy azoknak is, akik itt vásárolnak majd, és esetleg az első Mac-jüket veszik meg, ugyanúgy egy álmuk valóra válik azzal, hogy meg lesz az első, vagy akár második Apple gépük, akár egy Retina MacBook, akár egy iPad, vagy legyen az akár csak egy iPod Shuffle. Úgyhogy én azt mondom, hogy nyissuk meg ezt a boltot. Kérek szépen egy visszaszámlálás, mert azt mindig szeretem, és az egyet ki szoktam hagyni. Úgyhogy 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, hújjon a lepen! És én megkísérem a legelső fiatalembert, aki reggel 7 óra itt van. Csak fölvettük. Te vagy az egyetlen. Hát bizony, nem lesz ebből sok. Vizet hozott, légy szíves. Ha már egyszer, legyen már hosszú. Sok